már ilyen körülményes kezdés után engedik meg, hogy akkor a gyerekeket hívjam be, és akkor kezdjük el ezt a kis műsort, ami tulajdonképpen nem is igazán kimondottan karácsonyi műsor, hanem szeretnénk a szülőknek kedveskedni azzal, amit eddig tanultunk. Tehát azokat a mondókákat, énekeket és tapsolásos mondókákat tudjuk előadni, amiket eddig tanultunk. Nem akartam a gyerekeket annyira tervelni, így is nagyon fáradtak, és úgy érzem, hogy ezt ők szeretettel teszik. Fogadják tényleg is nagy-nagy szeretettel, örvendünk, hogy az angyal is most már ide is eljött, nagyon köszönjük, és a táncot is bemutatjuk, amit eddig tanultunk, de az is csak félig van készen. Abból is csak annyit mutatunk, amennyit tudunk. Tehát azt a kis felet bemutatunk. Fogadják szeretettel! Melániával egy irányba, gyerünk! Nátán is? Elnézést most meghal. Megjött ez a szép nap, ünnepségünk napja, ez a pici gyermeksereg vígan örül rajta. Akik ide elfáradtak meghallgatni minket, szeretettel üdvözöljük kedves vendégeinket. Hogyha jó a kedved, tapsolj nagyokat! Hogyha jó a kedved, tapsolj nagyokat! Hogyha közünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ezt meg jó a kedved, tapsolj nagyokat! Hogyha jó a kedved, dobbancs nagyokat! Hogyha jó a kedved, dobbancs nagyokat! Hogyha közünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ezt meg jó a kedved, dobbancs nagyokat! Hogyha jó a kedved, kiálts nagyokat! Hey ho! Hogyha jó a kedved, kiálts nagyokat! Hey ho! Hogyha közünk vagy és jó a kedved, másoknak is mutasd, ezt meg jó a kedved, kiálts nagyokat! Hey ho! Most már én is nagy vagyok. Iskolába járhatok. Örülök az új táskának. Tartónak, ceruzának. Jó dolog a tanulás. Igyekezz, kisbajtás! Hívogat az iskola, kapuját kitárja, kisfajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Jobb barátom lesz a könyv és a fali tábla, kisfajtásom, gyere hát, menjünk iskolába. Olvassunk és számolunk, vidám nóta járja.